Szeretettel üdvözlök itt élőben és a világháló útján a Nemzeti Jogvédő Szolgálat és a PestiSrácok.hu internetes hírportál nevében. May I welcome everybody live and on the internet on behalf of the National Legal Defense Service and the PestiSrácok portal. Egy nagyon fontos témáról fogunk ma tájékoztatást adni, ez pedig nem más, mint a jelenleg Ukrajnához tartozó Kárpátalján élő magyarok, magyar közösség elleni jogsértések ügye. We are going to brief you on a very pertinent and important subject today. It's about the Ukraine and the Hungarians living in what is presently Ukraine, Sub-Carpathia area, and about their plight. Azért nemzetközi a sajtótájékoztató, mert szeretnénk, ha a világ minél több mértékadó kormánya és szervezete megtudná, hogy mi zajlik, milyen szisztematikus jogsértések zajlanak a kárpátaljai magyarok ellen. This briefing is international because we would like to inform the world's important governments and organizations about what is going on in the Sub-Carpathia region concerning the Hungarians living there. Röviden bemutatkozom, Gaudi Nagy Tamás vagyok, a Nemzeti Jogvédő Szolgálat nevezetű Emberi jogvédő szervezet, egy magyar független NGO ügyvezetője, egyben gyakorló ügyvéd. May I introduce myself? My name is Gaudi Nagy Tamás. I am the executive chief of the NJSZ, which is a watchdog human rights NGO. És mellettem balra ülő urat is bemutatom, ő Kertész Dávid, a PestiSrácok.hu, egy független tényfeltáró hírportál munkatársa, aki maga egyébként Kárpátaljáról származik. To the left from me is Mr. David Kertész. He represents the independent fact-finding portal called PestiSrácok, and he himself originates from Sub-Carpathia. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit. May I welcome everyone? Egy együttműködést alakítottunk ki a PestiSrácok hírportálral, mi nemzeti jogvédők, annak érdekében, hogy egy jogi monitorozást végezzünk a Kárpátalján élő magyarok emberi jogi helyzetéről. We cooperated to do the legal monitoring of the situation of Sub-Carpathian Hungarians. Ennek a monitorozásnak két eredménye lett, és ezeket fogjuk ma bemutatni. There are two outcomes of this monitoring process, and we are going to introduce both of them. Az egyik egy dokumentumfilm, amelynek a címe Magyarok a prés alatt Kárpátalján. The first one is a documentary entitled Hungarians Under Pressure in Sub-Carpathia. Ez a dokumentumfilm tavaly decemberben magyar nyelven már bemutatásra került. Last December, this has been presented in Hungarian already. Azóta közel 400 000 megtekintést tudhat magáénak. Since then, it has been viewed by about 400,000 times. És ma lesz a premierje az angol feliratos filmváltozatnak. And today is the debut of the documentary with English subtitles to it. A film 2 napja már felkerült ugyan a világhálóra, de most mutatjuk be a nemzetközi közvéleménynek. For 2 days now, it has been available on the net, but today we formally introduce it to the public. Egy fontos technikai információ, azt most elfelejtettem, de jelzem,
hogy aki ugye követi ezt a élő műsort, azt mindjárt megkérem most Kertész Dávid urat, hogy mondja el pontosan, hol lehet ezt a közvetítést megtalálni, mert ha megosztanák, ugye, tehát azzal sokat tudnak segíteni, hogy minél több ismerősüknek, akik nézik ezt, osszák meg ezt a közvetítést. I forgot about the technical detail, but probably David will tell us more about it. If you wish to share this presentation live, so that you can do it as easy as possible. Közvetítésünket a PestiSrácok Facebook oldalán, illetve a portálunkon, a pestisrácok.hu híroldalon követhetik élőben. You can see us and the whole broadcast on PestiSrácok's Facebook page and also on our web page directly, PestiSrácok. A közös együttműködésünk jogi monitorozása során keletkezett másik eredmény, az pedig egy emberi jogi jelentés, amit itt a kezemben tartok. The other product of our monitoring is a report, an account. You could see it in my hands that we are going to introduce. Ez a jelentés, ez viszont most kerül valóban teljesen először bemutatásra, a magyar és angol változat is egyszerre ezekben a percekben kerül föl a világhálóra. And indeed it is for the first time that both the Hungarian language and the English translation of this report are going to be presented live. A mai élő sajtótájékoztató keretében tehát 3 napirendi pontunk lesz. So we will have 3 points on the agenda on this live press briefing. Először bemutatjuk a Magyarok a prés alatt Kárpátalján című emberi jogi dokumentumfilm angol feliratos változatát, ez 35 perces. First we will show you the Hungarians under pressure in Sub-Carpathia, the documentary, which will last about 35 minutes, and it is subtitled in English. Utána ismertetem a Nemzeti Jogvédő Szolgálat jelentését a Kárpátalján élő magyarok egyéni és közösségi jogainak érvényesüléséről, illetve megsértéséről. Then I will introduce the report about the implementation and violation of the individual and community rights of Hungarians in Sub-Carpathia. Harmadik pontunk pedig az, hogy a PestiSrácok hírportál újságírói beszámolnak arról, hogy ők milyen módon végezték munkájukat, illetve milyen módon kerültek az ukrán hatóságok és sajtó célkeresztjébe emiatt. And thirdly, our partners, journalists from PestiSrácok, will talk about how they were treated and how they were targeted in the process of this monitoring by Ukrainian authorities and the media. És akkor a film előtt még 2 idézetet szeretnék megosztani önökkel. May I share with you before you watch the documentary 2 citations, quotations from the media? Az egyik idézet Ursula von der Leyen-től származik, az Európai Bizottság elnökétől. The first one is by Ursula von Leyen, the President of the European Union. Aki egyébként ő és Charles Michel, az Európai Tanács elnöke éppen holnap látogatnak Kijevbe. Who, together with Charles Michel, the President of the European Council, will visit Kiev tomorrow. És a bizottság elnöke nem kevesebbet mondott, mely szerint lenyűgöző látni a sebességet, az eltökéltséget és a pontosságot, amellyel haladnak, azaz amellyel Ukrajna halad. It is amazing to see the speed, the determination and the precision with which Ukraine is advancing
on the road towards membership. Így van, és nagyon helyesen mondta a tolmács úr, hogy ugye ez alatt ő azt érti, hogy az Európai Unióhoz való csatlakozás útján ilyen remekül halad Ukrajna. Ez az egyik idézet. Yes, the interpreter was right to add that on the road towards membership of the European Union. A másik idézet a Nemzeti Jogi Szolgálat ismertetendő emberi jelentéséből kerül ismertetésre. The second quotation will be from the text of the report of the NLDC. Ukrajna, a vizsgálatunk azt igazolta, hogy Ukrajna megbukott az emberi jogi vizsgán. Our monitoring testifies to the fact that Ukraine failed the human rights test. És ez az állam súlyosan megsérti a Kárpátalján élő őshonos magyarok nemzeti kisebbségi, egyéni és közösségi jogait. And its state, the state of Ukraine, is gravely and seriously violating the individual and community rights of Sub-Carpathian Hungarians. Sőt, sajnos ki kell mondani, egyfajta nyelvi genocídium, lakosságcsere és etnikai tisztogatás zajlik, amely jelenségek közel állnak a nemzetközi jog által kiemelten tiltott népirtáshoz vagy annak kísérletéhez. Moreover, it must be said, unfortunately, that a kind of linguistic genocide, population exchange, and ethnic cleansing are taking place, phenomena which are close to genocide or an attempt at genocide, which are expressly prohibited by international law. Lehetőségük lesz mindazoknak, akik végigkísérik ezt az élő közvetítést, hogy eldöntsék, hogy melyik idézet helytálló. So you who will watch our broadcast live will be capable of deciding for yourself which of these statements, quotations are actual. És akkor most megkérem a technikus kollégát, hogy indítsa el a filmet, amely tehát, ahogy említettem, 35 perces magyar nyelven, de angol felirattal lesz látható, hallható. So may I ask the technician to start the documentary, which is in Hungarian, but you can read the subtitles in English. Még annyit röviden, hogy ez a film nem más, mint egy filmes bizonyíték melléklete, kiegészítő bizonyítéka a mi emberi jelentésünknek. Just one more sentence. This documentary is another piece of evidence of what we have experienced in the process and as a result of our monitoring. És akkor induljon a film. Let the film start. Nehéz megszólalni, sokatszori megnézés után is, de folytatjuk a nemzetközi sajtótájékoztatónkat a film után. I have seen it several times and it is still difficult for me to find the right words. But let us continue our presentation. Még két fontos dolgot azért el kell mondani a filmről, illetve erről a jogi monitorozásról. There are two important things that I want to put in at once about the monitoring itself. Látható volt, hogy a film elkészítésében, ahogy említettem, tehát a PestiSrácok hírportálnak a csapata, stábja vett részt részben. As I mentioned, and you could see that it was our partners from PestiSrácok who took part in the recording of these testimonies and of this material for the documentary. De azért a neveket is illik és fontos mégis megemlíteni. Tehát a PestiSrácok részéről Füsi Angéla volt ugye rendező, és egyben ugye közreműködő is, meg adatgyűjtő. Angéla Füsi is the name of the director of the filmmakers who took part in this work.
Igen, szakmai közreműködő, illetve narrátor volt még szintén a PestiSrácok csapatából, Ferkó Dániel. The narrator was one of those PestiSrácok, one of the portal. His name is Ferkó Dániel. Daniel Ferkó. Narrátor volt továbbá Oberfrank Pál. Pál Oberfrank, another narrator. Továbbá Kertész Dávid volt közreműködő, szakmai közreműködő és szintén adatgyűjtő. And David Curtis was one of those who collected data for the film. A forgatókönyvben és a filmkészítésben még közreműködött Molnár H. Boglárka. Boglárka Molnár H. has been involved in the script, in writing the script of the film. A készítésben tehát 3 szervezet vett részt, a PestiSrácokat említettem, a másik szervezet, egy filmes csapat, egy magyar független filmkészítő egyesület, a Nemzeti Filmkészítők Egyesülete. The National Association of Filmmakers is the name of our third partner that took part in this work apart from the PestiSrácok whom I mentioned earlier. Részükről tehát a operatőr és vágói munkát Almási Lajos, illetve Kerecsényi Nándor végezték el. Lajos Almási and Nándor Kerecsényi are the names of the cameramen of these filmmakers. Igen, és a Nemzeti Jogvédő Szolgálat részéről pedig jó magam voltam a jogi közreműködés, jogi szakértő. And I was myself representing the NLDS as an expert in legal affairs. És a támogatót is meg kell említenünk, hiszen nem tudtuk volna ezt az egész projektet megvalósítani, ha nem részesülünk támogatásban, mégpedig ez a Nemzeti Együttműködési Alap támogatása, amelyet a Betlen alapkezelő kezel. And it is only fair to mention the sponsors, without whose support we wouldn't have been able to make this film. It's the National Cooperation Fund, which is managed by the Betlen Foundation. És ugye ők, ugye, tehát nem csak a filmet, hanem az egész monitoring tevékenységünknek a támogatói így. They were sponsors not only of the documentary, but of the entire mission of monitoring. És akkor most jön a jelentésünk ismertetése. Now we proceed to the presentation actually of the report itself. Közben annyit jelzek, hogy élő közvetítés útján már nagyon sokan bejelentkeztek, becsatlakoztak, közben nagyon sok helyre még elküldtük külföldi és Kárpát-medencei, meg világ más táján élő magyar partnereinknek, sokan követnek minket. May I draw your attention to the fact that many viewers joined us live now, those who are interested in this presentation from various walks of lives and countries indeed. Tulajdonképpen nagyon röviden szeretném összefoglalni, hogy a Nemzeti Jogvédő Szolgálat jelentése a kárpátaljai magyarok elleni jogsértésekről miről szól. If you allow me to sum up very briefly, what is the report of the National Legal Defense Service on the enforcement of individual and community rights about? Akkor elég lenne csak annyit mondanom, vagy döntő mértékben elég lenne azt mondanom, hogy a film, tehát a Magyarok, a Préssel, a Kárpátalján című film egy lényegi összefoglalóját, eszenciáját adja ennek a jelentésnek. Then I would offer to your attention the documentary itself, because in fact it is the summary of the monitoring and outcomes, which gives you a visual idea of what's going on there. Ugyanakkor egy emberi jogi jelentésnek vannak szükségképpeni tartalmi elemei. But a human rights report or a report on human rights must have some formal characteristics, formal features. Pontosan azért, mert jogászok vagyunk, és jogászként nekünk a tényekre, bizonyítékokra építve kell eljárnunk, összevetve
az irányadó jogi normákkal. Because we have to start out from data, from factual data, from evidence and testimonies in harmony with the guidelines of our legal profession. És meg kell vizsgálnunk, hogy az összegyűjtött tények és az ezt igazoló bizonyítékok igazolnak-e, alátámasztanak-e akár nemzetközi jogi, vagy az ukrán állam saját joga által előírt kötelezettség megsértését. And examine whether the factual material that we have collected do support the fact of violence or violating provisions of Ukrainian national laws or provisions of international legal documents. És a sajtótájékoztató elején nem véletlenül említettem Ursula von der Leyen Európai Bizottság elnökének idézetét. I quoted Ursula von der Leyen at the beginning of this briefing not accidentally. Mivel az Európai Unió tavaly nyáron úgy döntött, hogy Ukrajna tagjelölt állammá vált. Because last summer the EU decided that Ukraine is now a candidate member state of the EU, a candidate member state. A tagjelöltségnek pedig a feltételrendszere szigorú emberi jogi szabályokat, és különösen a nemzeti kisebbségekre vonatkozó szabályok betartását írja elő. And the status of a candidate means commitment to various provisions and various legal obligations. És a nyilvánvaló ellentétben áll, meg kell állapítsam, hogy nyilvánvaló ellentétben áll a bizottság elnökének mindent rendben találó ideális helyzetről szóló mondata. So I must state that there is an obvious contradiction between the words of the EU President's statement és a mi emberi jogi jelentésünknek a alapvető végkövetkeztetései között. And the obvious outcomes of our report that we have in the concluding part of the report. Ne felejtsük el, hogy Ukrajna egy olyan állam, ahol az megtörténhetett, hogy a 2017-ben hatályba lépett társulási megállapodás Ukrajna és az Európai Unió között. We shouldn't forget that what happened in Ukraine was that after the coming into legal force of the association agreement between the EU and Ukraine in 2017, szóval ezen társulási megállapodás hatályba lépését követő 5 nappal, so 5 days after the legal force of this agreement, Ukrajna egy olyan oktatási törvényt fogadott el, the UA has adopted an education law, an act on education, amely lényegében megtiltja, lehetetlenné teszi azt, hogy 5. osztálytól nemzeti kisebbséghez, Ukrajna területén élő nemzeti kisebbséghez tartozó gyermekek saját anyanyelvükön részesülhessenek oktatásban, tanulhassanak. Which prohibits education of children belonging to national minorities in their mother tongues after the fifth year of schooling. Ez a helyzet azóta is változatlan. And this situation is still intact. Ukrajna tudatosan és szisztematikusan szegi meg a nemzeti kisebbségek
védelmére, nyelvére és kultúrájára vonatkozó általa vállalt nemzetközi jogi kötelezettségeket. Ukraine violates consistently and systematically the commitments and obligations it has undertaken to protect the rights of the minorities related to their language use, their education and their culture. És sajnos a helyzet ennél súlyosabb is. And unfortunately, the situation today is even graver. Mivel az szintén a sajtótájékoztató elején elmondott idézetben azt kellett megállapítanunk, because in the introduction to this briefing we stated hogy Ukrajna olyan gyakorlatot folytat a Kárpátalján őshonos nemzeti közösségként élő magyarok ellen, that Ukraine is practicing against the indigenous population of Hungarians in Sub-Carpathia the following. Amely lényegében, ahogy említettem, nyelvi genocídiumot is jelent. So its practices are practically linguistic genocide, lakosságcserét, population exchanges or population swaps, if you wish, etnikai tisztogatást, ethnical cleansing, és fizikai megsemmisülés kockázatát, veszélyét hordozó tömeges kényszer sorozást folytat a magyarok körében. and forceful enrollment, which is a physical hazard or a danger of physical extermination. Nem szabad elfelejtenünk, hogy jelenleg lényegében háború zajlik Ukrajna és Oroszország között. Of course, we can't forget that there is a war between Ukraine and Russia presently, Tavaly február 24-e óta, since 24 February 2022. de a vizsgálatunk azt állapította meg, hogy az emberi jogsértések, amelyek érik kárpátaljai magyarságot, ezek nem akkor kezdődtek. Our investigation established that the human rights violations in Sub-Carpathia have started long before that. Évekkel korábban is már visszatérően, rendszeresen sértették meg a Kárpátalján élő magyarok egyéni és közösségi jogait Ukrajnában. Years before that, there were repeated facts of and obvious facts of violations of individual and community rights of Sub-Carpathian Hungarians. Néhány mondatot a jelentésről és annak tartalmi elemeiről szeretnék most mondani. Now a couple of words Szerkezetéről, about the structure of the report and its content. Ahogy említettem, tehát a jelentés közel 50 oldalas, nem egy könnyű olvasmány. As I mentioned, it takes about 45 pages, not an easy text to read. De mindenkit arra biztatok, hogy mégis vegye a energiát, és olvassa el a jelentést, és ossza meg minél több emberrel. But may I encourage you to do read the whole text and share it with as many people as you wish. Ugyanis igyekeztünk azért áttekinthető, könnyen érthető formában közölni a ténymegállapításainkat, a bizonyítékokat, és fellistázni a jogsértéseket. We did our best to present the facts that we have uncovered, the data that we have collected in a way that will make it an easy reading. És természetesen az vonatkozó nemzetközi jogi és
Ukrajnában létező jogi normákat is felidéztük. And of course we have quoted provisions of national Ukrainian and international law, legal documents that were relevant in connection with these facts. És mindezeket 8 megállapításban összegeztük. We made a summary in which we have 8 statements. És ha jól számolom, 16 ajánlást tettünk ennek a tarthatatlan jogsértés sorozatnak a megszüntetése érdekében. If I'm not mistaken, we made altogether 16 recommendations in connection with these violations. Tehát nem lehet célunk az most, hogy a teljesség igényével ismertessük a jelentést. So it is not our aim to present this report in its full content. De néhány lényegi pontot mégis most önök elé szeretnék tárni tolmács segítségével. May I draw your attention to some salient points of this text with the help of the interpreter. Akivel előzetesen igyekeztünk azért egyeztetni, hogy mely részek kerülnek majd ismertetésre, és a szöveghűség pontossága érdekében én arra kértem a tolmács kollégát, hogy szöveghűen a jelentés angol változatából olvassa a szöveget, ezzel is mutatva, hogy itt nem egy spontán, gyors, felületes véleményformálásról van szó. We have harmonized our procedure with the interpreter. I tried to point out those parts of the text that I will read out in Hungarian, and he will have to read out from the English text, from the translation, from the English text. A jelentés elején, bevezetésben és a célok között röviden bemutatjuk a szervezetünket, ezt most csak egy mondatban tenném meg. In the introductory part, we briefly present our organization. I will read out a single sentence about it today, here now. Szervezetünk 2004 óta működik a Nemzeti Alapítvány támogatásával. With the support of the National Legal Defense Fund, we have been operational since 2004. És önálló szervezetként 2008 óta. And as an independent body since 2008. Fő célunk az az, hogy a világ magyarságának, de leginkább a Kárpát-medencében élő magyaroknak, akiket trianoni diktátum elszakított hazájától. Our main object is to deal with Hungarians living all over the world, but mainly in the Carpathian Basin, those that have been detached from the country as a consequence of the Trianon peace dictate. Jogvédelmet adjunk számukra az őket azóta, most már ugye 103. éve érő folyamatos jogsértések ellen. And to provide legal protection for the violations and legal irregularities that have been obvious now for over 103 years actually. Rendszeresen végzünk ilyen jogi monitorozó munkát, nem ez volt az első útunk. We do monitoring missions regularly, so this mission was not the first one. Az említett békediktátum 103 évvel ezelőtt ugye a Magyarország területének 71%-át vette el, és több mint 3,5 millió magyart külföldi országba taszított. The mentioned peace dictate deprived Hungary of 71% of its original territory and pushed 3.5 million Hungarians into foreign countries. Jelenleg is több millió magyar él még jelenlegi Magyarország határain kívül,
de a szülőföldjén, és ami a legfontosabb, őshonos nemzeti közösségként, a magyar nemzet részeként. There are several million Hungarians living beyond its present borders, but they are an indigenous population there and part and parcel of the Hungarian nation. Megemlítjük a jelentésben, hogy egyáltalán a Kárpátalja fogalom alatt mit kell érteni. We establish how to interpret the notion itself, the concept of Sub-Carpathia as such. Ez a terület egy 12.000 négyzetkilométeres térség, egy több nemzetiségű, tradicionálisan több nemzetiségű régió. This territory is about 12,000 square kilometers. It's a traditionally multi-ethnically populated area. Az említett trianoni béke diktátum előtt, tehát 1920 előtt 1000 évig, közel 1000 évig a Magyar Királysághoz tartozó terület volt. Before the above mentioned Trianon diktat, it was part of the Kingdom of Hungary for over 1000 years. Ebben az időszakban, tehát amikor Magyarországhoz tartozott, nem, vagy lényegében alig kimutatható mértékben éltek ott ukránok, ukrán nemzetiségű emberek. In those times, there were not or very lightly present populations of Ukrainian ethnicity. Döntő mértékben a második világháború után került sor ukrán nemzetiségű emberek beköltözésére erre a területre. Mostly Ukrainians moved into these areas following World War II. És az elnevezés is fontos, mert a angol nyelven, és ugye általában így a Európa szerte, ugye a Kárpátokon túli területként, Transzkárpátiaként említik. So the name is important because it is formally mentioned as a territory beyond the Carpathian Mountains, that is Trans-Carpathian region. Viszont mi tudatosan egyébként a nyelvi megfelelőség szabályai szerint a magyar látószöget alkalmazzuk, tehát innét nézve Kárpátok hegykoszorúja alatt, tehát Kárpátokon innen található ez a terület, és nem túl. But we consciously are using the linguistic logic from our viewpoint. Viewing from here, this is a territory at the foot of the Carpathians and not over the Carpathian Ridge. A Kárpátokon túli látószög az Kijevből látszódik, de mi Budapestről és Magyarországról magyar szemmel és szívvel viszonyulunk ez a kérdéshez. Of course, we agree that from Kiev, this is a Trans-Carpathian area, but we prefer to stick to the Hungarian viewpoint in this respect. És meg annyit a tényekhez, hogy Kárpátalján tradicionálisan a magyar közösség mellett egy jelentős számú ruszin vagy rutén nemzetiség élt, és él nagyon nagy számban mai napig, közel 1 millió ruszin és rutén ember él ott. And another fact that apart from Hungarians in those areas, traditionally there was a sizable Ruthenian population. Still, about 1 million of Ruthenians are residents of that area. Egy szláv eredetű nép, amely közel áll a orosz néphez, eredetét tekintve van bizonyos kapcsolódás. That's a Slavic ethnicity, which is closer to the Russian nation by origin at least. Viszont Ukrajna egy olyan állam, hogy azon túl, hogy a területén élő nemzetiségek jogait megsérti,
a ruszin nemzetiséget, mint nemzetiséget el sem ismeri. Nem létezőnek tekintenek közel 1 millió embert. But Ukraine today is a state that, apart from violating the rights of national minorities, ethnic minorities, language minorities in general, they don't really recognize the existence of the Ruthenian minority. A létszámokról röviden, a magyar közösség létszáma jelen pillanatban nem állapítható meg pontosan, de about the numbers, the exact number of Hungarians living there cannot be established exactly now, but legutóbb, Ukrajna egy olyan ország ráadásul, ahol népszámlálás legutóbb 22 éve volt. Because Ukraine is a country where the last census, population census, was 22 years ago. És akkor közel 150 000 magyart mutattak ki a számlálási adatok. Then they produced a result of 150,000 Hungarians living there. De az ilyen adatokat mindig fenntartással kell kezelni, hiszen akármelyik területét nézzük az egykori Magyarországnak, az új államok mindig arra törekednek, hogy egyre jobban asszimilálják, csökkentsék a ott élő magyarok számát. But these figures have to be treated with reservations, because it is normal that in all those countries where Hungarians formerly living in the Kingdom of Hungary are living now, they try to assimilate them into the population of those countries, and this is reflected in figures. Ennek ellenére, vagy éppen emiatt, a mi álláspontunk szerint, és ez a hivatalos magyar közlésekkel, a magyar kormányzat közléseivel is megegyezik, kb. 200 000 magyar emberről beszélünk, akik őshonos nemzeti közösség tagjaiként élnek Kárpátalján, súlyos fenyegetettségben. For this reason, in accordance with the formal official stand of the Hungarian state, of the Hungarian government, we are talking about 200,000 Sub-Carpathian Hungarians who live in Ukraine and whose rights are violated. Viszont pontosan az említett jogsértések felerősödése és egyre agresszívebbé válása miatt nagyon jelentős számban becslések vannak csak, de mi a mi látószögünkből, a mi bizonyítékaink alapján úgy gondoljuk, hogy a Kárpátalján élő magyarok közel fele már arra kényszerült, hogy elhagyja Kárpátalját, szülőföldjét. But exactly because of this unlawful treatment of people living there, we estimate that about 50%, about one half of the Hungarian population has fled from Sub-Carpathia. Különösen súlyos a helyzet a férfiakat illetően. The situation is particularly grave as far as men are concerned. Hiszen a kényszer sorozás, a orosz frontra vezénylés, a kötelező katonai szolgálat miatt ott legalább úgy gondoljuk, hogy, és úgy láttuk, vagy olyan információk vannak, hogy legalább a 2/3 a magyar férfiaknak már elhagyta Kárpátalját. Because due to the forceful enrollment into the army, into the armed forces of Ukraine, we can only have estimates. We believe that about 2/3 of potential conscripts, that is men, have fled Sub-Carpathia. Az ott maradt férfiak egy része jelenleg kényszerű módon az ukrán hadseregben harcra kényszerített állapotban van. One part of the remaining men are forced to take part in belligerent activities, in military activities there.
Egy részük már sajnos el is esett, elhunyt ebben a háborúban. Of those, unfortunately, some are dead by now. Erről sincsenek pontos adatok, mert az ukrán állam ebben sem közöl pontos adatokat, de azt is megállapítottuk, hogy az elhunyt magyarok száma bizonyára meghaladja, vagy eléri az 1000-es nagyságrendet. Of course, we again don't have exact data because the Ukrainian state wouldn't provide the data, but we fear that the number of those perished in battle, Hungarians perished in battle, reaches 1,000 by now. Azt állapítottuk meg tényfeltáró adatgyűjtés segítségével, hogy a másik része a magyar férfiaknak, aki még katonakorú, az pedig lényegében saját hazájában menekülni, bujkálni kénytelen a szinte biztos halált jelentő besorozás elől menekülve. The other part of men living there, as we have discovered by our fact-finding methods, are forced to hide inside the country to find a refuge to avoid being forcefully enrolled and taken to the battlefield. Ha a világ bármely pontján ilyen és ez hasonló méretű fenyegetettségbe kerül egy nép, if in any part of the world a people finds itself in such a hazardous situation, akkor a mértékadó nemzetközi szervezetek, úgy mint az ENSZ, then the relevant international organizations such as the UN family felemeli a hangját és közben fellép és megpróbál megoldást találni az adott nép megmentése érdekében. Will raise their voices and take a stand and try to find a solution to those predicaments. Ezek a jelenségek egyértelműen fennállnak, és ahogy említettem, lényegében a megsemmisülés, az elpusztulás veszélyével fenyegetik kárpátaljai magyarokat, de ilyen fellépés mai napig egyetlen nemzetközi szervezet részéről sem történt még. So, as we mentioned and that we cover in the report, the facts are pointing to in the direction of extermination of this population, of the Sub-Carpathian Hungarians, but to date, no UN or other international body has taken a formal stand on these issues. Pedig Európában ráadásul van ezen az ENSZ-en kívüli más lehetőség is, legalább 3 szervezet. In spite of the fact that in Europe we have at least 3 organizations other than the UN. Igen, az Európa Tanács, amely 47 tagállamot tömörítő emberi jogokat védő kormányközi szervezet. The Council of Europe, which is an intergovernmental organization with 47 member states. És ráadásul ugye egy Human Rights Watchdognak mondja magát. And it, by the way, calls itself a Human Rights Watchdog organization. Emberi jogok ugye őreként. Másik az Európai Biztonsági és Együttműködési Szervezet, amely kifejezetten biztonsági és együttműködési szempontokat. The other is the Organization of Cooperation and Security in Europe, which is about providing and guaranteeing security in all European countries. És ott az Európai Unió, amely magát a béke, a szabadság, a demokrácia és a jólét övezetének mondja. And that the EU itself, which talks about being a guardian of peace, freedom, etc. in Europe. Ehhez képest egyedül az Európa Tanács szólalt már meg és marasztalta el Ukrajnát az
nemzeti kisebbségek, és így a magyarokat ért jogsértések miatt. Only the Council of Europe, so the Council of Europe was the sole out of these three organizations that took a stand criticizing and talking about the effect of violations or unlawful treatment of Sub-Carpathian Hungarians. Ez azért is teheti, mert Ukrajna részese több olyan nemzetközi egyezménynek, ami az Európa Tanács égisze alatt jött létre. This is probably because Ukraine as a state is a signatory and member of many legally obliging agreements that have been signed under the aegis, so signed within the Council of Europe. Kettőt emelek ki, ami nagyon fontos, és mind a kettő szisztematikus, rendszer szinten és folyamatosan sérül a kárpátaljai magyarokat illetően. May I single out just two of these documents, of these agreements that are related to the unlawful treatment of Hungarians in Sub-Carpathia. Ez az egyik a 1995-ben létrejött keretegyezmény a nemzeti kisebbségek védelméről. This is the Framework Convention for the Protection of National Minorities adopted in 1995. A másik pedig a regionális vagy kisebbségi nyelvek európai kartája. And the other is the European Charter for Regional or Minority Languages. És természetesen meg kell említeni azt a számos Európa Tanács kebelében elfogadott határozatot. And we need to mention a big number of decisions and resolutions taken at different fora of the Council of Europe, amelyek az autonómiát, akár a területi autonómiát, mint konfliktust megoldó, feloldó és üdvös megoldási lehetőséget ajánlják a tagállamok figyelmébe. These documents recommend to their member states territorial autonomy as a solution for guaranteeing the respect of minority language and the other rights of different populations. Meggyőződésünk, hogy az autonómia megfelelő formái elengedhetetlenül szükségesek a Kárpátalján élő magyar közösség megmaradásához, amelyek ráadásul közösségi jogokat jelentenek, nem csak egyénenként biztosítják. Our conviction is that some form of territorial autonomy is inevitable and necessary to provide the respect and enforcement of the rights of minorities. Ugyanis ezt is megállapítjuk, hogy a közösségi jog a létszámban, kisebbségben élő nemzeti közösségek tagjait is megilleti. Itt mindjárt mutatom a kollégának, hogy pontosan honnét tudja ezt ismertetni, mert ez tényleg nagyon fontos megállapítás. The passage where we state how important is this procedure to protect the communities one of which we are talking in this report. És ugye ez nem jelent más, mint sem egy olyan létformát, ahol a nemzetiségek identitásukat fenntarthatják, megőrizhetik, gyarapíthatják saját területükön, tehát szülőföldjükön, ahol nem bevándorlóként érkeztek, hanem 1000 éve ott élnek őseik. So it's the solution for those communities that are indigenous, have been living for centuries in their home countries, for providing them a community status and a community way of living. Shall we read it out? No? Igen, és ahol ráadásul egyes régiókban többségben élnek. Ilyenek a Kárpátalján élő magyarok is, hiszen vannak olyan régiói ennek a területnek, ahol a magyarok többséget alkotnak, például a beregvidéki térség. Moreover, there are parts of Sub-Carpathia, for instance, the region of Bereg,
where settlements, where there are settlements where the majority of the population is Hungarian speaking, belonging to the Hungarian community. Itt számos olyan település található, amely lényegben szinte kizárólag magyar lakossággal rendelkezik. There are some settlements where the Hungarian population is practically exclusive. Éppen ezért ajánljuk egy külön pontban, a 6. fejezetben az iránymutató autonómia modellek alkalmazását erre a területre az itt élő magyarok számára. Therefore, in chapter 6 of our report, we recommend autonomy models in Europe that can be used as reference to manage the situation of Sub-Carpathian Hungarians. Csak említés szintjén utalunk a dél-tiroli autonómia modellre, Olaszország területén. We refer, for instance, to the Sub-Tyrolean autonomous area, which formerly belonged to Austria. De Spanyolországban is több ilyen modell van, katalán, baszk modell. The Catalans, the Basque country in Spain. És Belgiumban az ott élő német közösség, egy 80 000-es német közösség önálló parlamenttel, kormányzattal és rendkívül széles jogkörökkel rendelkezik. Or a German minority in Belgium that has its own parliament and other institutions providing their community rights. Ugyanilyen magas szintű jogok illetik meg a Finnországban élő közel 600 000-es svéd közösséget. Or the 600,000 strong Swedish community living in Finland. Ezek a megoldások azt bizonyították, hogy képesek megoldani azt a problémát, amit igazságtalan és a történelem által bizonyítottan értelmetlen békediktátumok területváltozásai hoztak. So these are living examples of the possibility of solutions to situations that were brought about by unfair treaties and agreements in the course of the past century. És most lépjünk egy pillanatra vissza azért a vizsgálatunk, amit egyébként tavaly ősszel végeztünk, May I take you back to the monitoring investigation that we did last fall? Eleve miért került erre sor? Azért, mert számos aggasztó jelzés érkezett magyarok elleni asszimilációs és magyar ellenes jelenségekről. Why did we undertake it at all? Simply because we received numerous signals and facts about systematic violations of the rights of Hungarians living there. Ezeket itt fellistáztuk, csak egyet-kettőt idézek fel ebből, a már említetteken túl. We offer a list of these. I will single out a couple of those. 2014 és 2018 között 426 magyar ellenes atrocitást regisztráltak. Between 2014 and 2018, 426 facts of unlawful treatment were registered. És kivettem magyar ellenes atrocitásokról van szó. Exclusively anti-Hungarian atrocities. Ebben voltak robbantásos akciók, including detonations, bombing, életveszélyes fenyegetések magyar politikusok, közszereplők ellen, death threats to Hungarian politicians, public figures of the community. És megfélemlítés, illetve szankciók és vegzálás a magyar útlevél használata miatt. As well as intimidation, sanctions and harassment for those who hold Hungarian passports. Meg kell állapítanunk, hogy a kárpátaljai magyaroknak egy jelentős része magyar állampolgársággal is rendelkezik. Here we need to mention that a significant part of Hungarians living there have Hungarian citizenship too. Ukrajna nem ismeri el a többes állampolgárságot. Ukraine would not recognize dual or multiple citizenship. Ugyanakkor
sok példát láttunk arra, hogy az ukrán kormányban is akár többes állampolgársággal bíró személyek vettek részt. But we see and we have facts that in the Ukrainian government itself there were several individuals with multiple citizenship. Kettős mércét alkalmaznak tehát a külföldi állampolgárság tekintetében az ukrán hatóságok. So actually double standards are applied by the Ukrainian authorities as far as dual citizenship is concerned. Ez konkrétan azt jelenti, hogy a magyar útlevél használatát gyakorlatilag tiltják, tiltják és büntetik, ha valaki ezzel akar kárpátaljai magyarként átkelni a magyar-ukrán határon. Specifically, they ban, punish and sanction the use of Hungarian passports vis-à-vis those Hungarians who want to cross the border with these passports. Pont amikor végeztük a vizsgálatunkat, akkor drasztikusan megromlott, még súlyosabbá vált ez a jogkorlátozó gyakorlat. Just during the mission itself, this practice of harassing holders of Hungarian passports has become much worse than earlier. Ami lényegében oda vezetett, hogy hiába bírnak egy Európai Uniós tagállam érvényes úti okmányával, kárpátaljai magyarok, hiába van nekik ilyen. Which means that it is in vain that these people have a Hungarian passport citizenship, which is formally and legally recognized in a member country of the European Union. Ukrajna az eddigi, azt lehet mondani, hogy semleges, tehát semmiképpen nem üldöző, tiltó gyakorlatát mégis tiltás és az üldözés irányába fordította. In comparison with the earlier neutral approach of the Ukrainian authorities to this fact, now they have switched to a very aggressive prohibition and punishment for these people. Teszik ezt annak ellenére, hogy a magyar állampolgárok, azok egyben az Európai Unió polgárai is. Doing it in spite of the obvious fact that those Hungarian citizens are the citizens of the European Union as well. A korábban kapott jelzések szóltak arról is, hogy folyamatos a magyar ellenes hangulatkeltés a sajtóban, illetve az ukrán politika különböző szereplői részéről. We also had signals about a continuous campaign of creating an anti-Hungarian hysteria by their media and officials. Ez a gyakorlat, vagy ez a jelenség, ez a vizsgálataim során nemhogy enyhülést mutatott volna, hanem drasztikus mértékben felerősödött. Again, during and in the process of our investigation, this phenomenon is instead of being abating, it has been ratcheted up significantly. Ez most már odáig jutott, hogy a magyar miniszterelnököt, Orbán Viktor miniszterelnököt is lényegében naponta érik súlyos verbális atrocitások, agresszív támadások, verbális támadások különböző ukrán politikusok részéről. It speaks at the fact that practically daily the Hungarian Prime Minister, Mr. Orbán Viktor, is a target for verbally aggressive attacks, verbal abuse in his address. És mindez lényegében azért, mert Magyarország a béke álláspontján van. Only because Hungary takes a stand for peace. És ezt mi is megállapítottuk a jelentésünkben, hogy a megoldás, tehát a kárpátaljai magyarok helyzetének a megoldásának az egyik döntő feltétele,
hogy végre fejeződjék be a fegyveres konfliktus. And we talk about this in our report, that a decisive step towards normalizing the situation of Hungarians living there would be the soonest possible peace between the warring parties. Azt is megállapítjuk, és az a véleményünk, hogy ezek a magyar ellenes, az ott élő magyarokat érő, kárpátaljai magyarokat érő nyomásgyakorlás és jogsértések, ezek nem mások, mint nyomásgyakorlások Magyarország ellen, hogy változtasson az álláspontját. We also talk in the report about the fact that these acts are aimed at exerting pressure on the Hungarian government to change its position vis-a-vis the war there. Persze nem azt akarják megváltoztatni, hogy Magyarország ne adjon több támogatást az ukrán embereknek és a kárpátaljai magyaroknak a rendkívül nehéz gazdasági és élethelyzetükben, mert ezt Magyarország teszi folyamatosan. Of course, they have nothing against the humanitarian aid that Hungary has been increasing in the course of this war and is determined to continue doing so. A háború óta körülbelül több mint 1 millió ukrán ember, vagy legalábbis ukrán állampolgár érkezett Magyarországra, akiket menekültként fogadtunk, és rendkívül széleskörű és emberséges támogatásban részesítettük őket. Since the beginning of the war, over 1 million Ukrainian refugees crossed the Hungarian border, were received with all sorts of assistance and help. És Kárpátaljára, illetve a Kárpátokon túli ukrán területekre a magyar állam több mint 30 milliárd forintnyi támogatás, segélyt juttatott el, de nem fegyvereket. And the Hungarian assistance taken to the Sub-Carpathian territories of Ukraine amounts to more than 30 billion forints, all sorts of humanitarian assistance, of course, no armaments. És azt látjuk, hogy ez a nyomásgyakorlás kárpátaljai magyarok ellen arra irányul, hogy Magyarország végre járuljon hozzá, hogy területén áthaladva fegyverek érkezhessenek Ukrajnának a háborújához, aminek az ukránok is kárvallottjai, és egyben Magyarország is támogassa Ukrajna NATO tagságát. So it is obvious that the increasing pressure exerted against Sub-Carpathian Hungarians is aimed at achieving that the Hungarian government allows armaments through its territories, which means the continuation of the war, victims of which are equally Ukrainians and Hungarians and so on. Yes, and to achieve that the Hungarian government supports NATO and EU membership of Ukraine. Azt még elfelejtettem mondani, de elején kellett volna rögzíteni, hogy nem csak Kárpátalja egy multietnikus, tehát több nemzetiség által lakott terület, hanem maga Ukrajna is. I haven't yet mentioned that not only Sub-Carpathia is a multi-ethnically populated area of Ukraine, but other territories of the country as well. Ukrajna ebben a formájában több más korábbi állam területéből jött létre. Ukraine, as it looks today, has been shaped during the decades and years with the involvement of parts of formerly other countries.
lényegében Szovjetunió szétesése után 1991-ben vált önálló állammá. It has become an independent state after the disintegration of the Soviet Union in 1991. Népszámlálási adatok szerint, tehát legutóbbi 22 évvel ezelőtti szerint népességének 30%-a, tehát kb. 11, közel 12 millió ember nem ukrán nemzetiségű. And in accordance with its census of 22 years ago, about 30% of its population are non-Ukrainians, which amounts to about 12 million. Számos nemzetiség él a területén, de legnagyobb létszámban oroszok. Közel 8 millió orosz. There are many nationalities living in Ukraine. The biggest of them is Russians, about 8 million. Ennek fényében érthető, hogy a konfliktus Oroszország és Ukrajna között kirobbant, különösen azért, mert az orosz nemzetiség számára sem biztosították a nemzetként, nemzeti kisebbségként való megmaradás lehetőségét. In view of this, it is understandable why this conflict flared up, obviously because the Russian minority hasn't been provided guarantees of its status. Legfontosabb cél és feladat, hogy a konfliktus helyzetet tehát tompítsuk, és semmilyen körülmények között ne juthasson el a helyzet magyar-ukrán viszonylatban olyan szintre, mint amilyen ukrán-orosz viszonylatban ez sajnos megtörtént. Our main goal is to mute the tensions and to avoid by all means that the situation aggravates between Hungary and Ukraine to the extent where it aggravated between Ukraine and Russia. Meggyőződésünk, hogy az autonómia modelleket egyébként a Minszki megállapodás szerint alkalmazták volna Donbassban, akkor ez a háború nem tört volna ki, vagy legalábbis sokkal kisebb esély lett volna erre. We are convinced that if those European autonomy, territorial autonomy models were applied to the Donetsk area, then this war could have been avoided at all, and the conflict could have been resolved without this much tragedy. Nagyon elment az idő, még hosszan lehetne ismertetni, de annyit még azért szeretnék hozzátenni, hogy milyen módszerrel végeztük a vizsgálatot. Our time is running out. I could have talked a lot more about this report, but in conclusion, just a couple of words about our methodology. Ez a módszer nagyon sajátos volt, mert mi általános szabályok szerint kimegyünk a terepre, bejelentés nélkül megyünk hatósági épületekbe, önkormányzatokhoz, bíróságokhoz, közintézményekbe, és próbáljuk ellenőrizni, üzletekben ellenőrizni, hogy hogy érvényesül a nyelvhasználat, és egyáltalán mi a helyzet a terepen. Ezt nem tudtuk sajnos megtenni. This time we applied a specific method because normally we would go unannounced to the territories, visit institutions, schools, health establishments, authorities unannounced and do the fact-finding and data collecting work. That's our routine method. Tehát a delegációnk egészen nem tudott átmenni, viszont a PestiSrácok újságírói át tudtak néhány alkalommal menni, és megdöbbentő adatokat, információkat tudtak gyűjteni a kényszer sorozásról, azokról az üldöztetésekről, sok minden más jogsértésről, amit átél a kárpátaljai magyarság. This time the entire delegation, the entire team, monitoring team, didn't cross the border, the Ukrainian border, with the exception of a couple of partners from PestiSrácok who were there and who collected testimonies about forced enrollment, for instance, and other forms of persecution of the local populations. A delegáció egészen nem kockáztathatta azt, hogy egyrészt kitiltsák, mint ahogy engem is, pontosan 6 évvel ezelőtt, vagy egy hasonló monitoring útunkról kitiltottak, nem engedtek be Ukrajna területére.
the whole of the delegation could not risk dire consequences, like in my own case, following a similar mission 6 years ago, I was formally banned from entering the territory of Ukraine. Mindezt egy Európa Tanács parlamenti közgyűlésen elmondott Ukrajna kritikus beszéd miatt. Only because I delivered a speech at one of the forums of the Council of Europe criticizing Ukrainian practices. De ez egy mindennapos gyakorlat, hogy magyar politikusokat Ukrajna területére nem engednek be, kitiltanak. Így járta velünk 2017-ben delegációban utazó európai parlamenti képviselő Morvai Krisztina is. Őt is valótlan alapokon tiltották ki, nem engedték be Ukrajnába. But the banning of Hungarian officials and MPs has become a practice nowadays. An example is Krisztina Morvai, who is an EMP, a European member of parliament, who has been banned after a mission in 2017. Hát tulajdonképpen előtte, tehát ugye a misszió a részvételét akadályozták, mert nem engedték be velem együtt az országba. Her mission into Ukraine was made impossible because she has been banned from entering the territory. Éppen, és a másik kockázat meg az volt, hogy azok a interjú alanyok, akiktől egyébként rengeteg az információinkat szereztük, azokat lényegében úgy gondoljuk, hogy veszélybe sodortuk volna, és ezt igazolják az azóta történt fejlemények. And the other hazard was that the interviewees, the people we talked to there, would be sanctioned and persecuted, and this has been proven true since that mission of ours. Erről fognak beszélni majd a PestiSrácok újságírói. The reporters of PestiSrácok will probably talk about this later. Anonimitást kértek ezért az interjú alanyok, és nagy számban tudtunk tehát kárpátaljai magyarokkal beszélni, akik mindennapos szinten ingáznak a határon, kelnek át, vagy legalábbis hetente, szétszakított családok tömegeivel találkoztunk, tehát információink közvetlenek, de nem Kárpátalja, remélem, a delegáció jelentős része nem Kárpátalján járva gyűjtötte ezeket. A mai világban ez minden probléma nélkül elektronikus eszközökkel meg személyesen is meg tud történni. So our interviewees asked for anonymity, and we talked to them on this side of the Ukrainian-Hungarian border. They are, most of them, still residents of Ukraine who are traveling across the border very often. They have to, if they are allowed to. But for the sake of their security and to avoid sanctions against them, we collected the data. But these testimonies are direct. They have been recorded with contemporary data recording technology that was at our disposal. Külön fejezetet szenteltünk ugye azoknak a jogszabályoknak, amit nem tart be Ukrajna, ezt most tovább már nem sorolom, nagyon hosszú lenne a lista. I will not continue the list of those legal provisions that the state of Ukraine refuses to abide by. De ebbe a körbe azért tartozik egy olyan, ami különösen nekünk fájó magyaroknak. There is a salient one, particularly painful for us Hungarians. Hiszen Ukrajna az első jószomszédsági kétoldalú egyezményét éppen Magyarországgal kötötte 1991 májusában, néhány hónappal az állam létrejötte után. In May of 1991, several months after Ukraine has become an independent state, a bilateral agreement was concluded between the two governments about good neighborhood. Ebben mindkét állam vállalta, hogy mindent megtesz a területén élő másik országhoz tartozó nemzetiségű emberek élete, jogainak gyakorlása, nyelvi jogai és kultúrájának megőrzése érdekében. And both governments committed themselves to respecting fully the rights
the practices, the routine life of minority communities living in both countries respectively. Ezen egyezmény azt is előírja, hogy úgynevezett kormányközi, évente rendszeresen kormányközi bizottságokban kell megvizsgálni a helyzetét a másik területen élő, másik ország területén élő nemzetiségieknek. This agreement provides for regular sessions of a special intergovernmental body established to examine the current situation of these populations in the two countries. És ehhez képest ugye az a döbbenetes helyzet van, próbálom itt a pontos helyet majd megmutatni, hogy félreértés legyen. Tehát ez a bizonyos magyar-ukrán vegyes bizottság, amelynek feladata lenne, hogy figyelemmel kísérje, monitorozza, tehát azt végezze, amit mi végeztünk. Ez 2011-ben ült össze utoljára, mert lényegében azóta az ukrán állam ennek a működését, hát finoman fogalmazva nem támogatja. The last session of this joint committee that has been created to monitor, that is to do what we are doing now, monitor the situation, had its last meeting in December 2011. Because since then, the Ukrainian party refused to take part in these sessions. A jelentésben tehát megemlítjük azt, hogy eljutottunk oda, hogy kénytelenek vagyunk a genocidium lehetőségét, vagy legalábbis annak kísérletét megállapítani, legalábbis ezt kivizsgálni kérjük az ENSZ szakosított szerve, az Emberi Tanács segítségével. We are addressing the UN Human Rights Council to examine the potential threat of genocide as a consequence of these practices. Mert azt mondjuk ugye, hogy mindenképpen kivizsgálást igényel, hogy ezek a sérelmek, ez a rengeteg dolog így összeadódva, amelynek része ugye az orosz fronton való katonai szolgálat, nagy számban nem megfelelő kiképzéssel, nagy számú halálesettel, ez tulajdonképpen elérje a nemzetközi egyezmény, tehát a genocidiumot tiltó egyezménybe ütköző népírtás szintjét. Igen. I will read out the text from the English translation referring to what has been just stated. So, in our view, the specialized bodies of the UN are needed to examine whether the phenomena causing severe psychological trauma to Sub-Carpathia Hungarians summarized in the present report and the Ukrainian state measures resulting in deaths due to obliging a high number of Hungarian men to serve in the military at the Russian front line without appropriate training qualify for the forbidden act of genocide or the attempt thereof. End of quote. Ezt a bizonyos kényszerszorozású jelenséget is külön összefoglaltuk azokat a friss adatokkal együtt, amelyekről sajnos itt az elmúlt napokban kaphattunk hírt a PestiSrácok révén. We received additional data from PestiSrácok, fresh data about facts of forcible enrollment of Hungarian men living in Ukraine. Ennek lényege, hogy január közepétől több száz ukrán katona és rendőr egy rendkívül intenzív kényszersorozási akcióba kezdett Kárpátalján. The fact is that in mid-January several hundred Ukrainian police and army officers appeared in Transcarpathia to conduct forcible enrollment of Hungarian men. Volt olyan eset, hogy egy piacról 70 embert vittek el közvetlenül a frontra egy kárpátaljai magyar településen. There was a case when about 70 men were taken away from a marketplace.
directly from a marketplace and enrolled in the armed forces. Mindez azután erősített föl, hogy a ukrán hadsereg egyre rosszabb helyzetbe kerül Donbassban, és Soledar városát is elvesztették. All this following the fact that the Ukrainian armed forces are suffering losses in the Donetsk area after they have lost Soledar, the town of Soledar. De sajnos a közelmúlt eseményeinek része az is, hogy a munkácsi járásban tömeges akció indult arra, hogy a magyar közintézményekből eltávolítsák a zászlókat, nemzeti jelképeket, magyar feliratokat. And unfortunately, again, recently, in the Munkács district of the Sub-Carpathia Oblast, there were facts of violent removal of the Turul statue and other insignia and people responsible, Hungarian representatives, were removed from their jobs as part of this campaign of harassment against Hungarians. És ahogy is hangzott, tehát magyar vezetőket távolítanak el a magyar közösség által fenntartott intézményekből. A 7. pontban összegeztük a feltárt jogsértéseket, amiről most már hosszan beszéltünk. So we talked about Article 7 or Part 7 of this report, which deals with the facts that we uncovered. Ajánlásainkban viszont megfogalmaztuk azokat a javaslatokat, egy párat ebből felolvasnék még. I will read out some of those recommendations to you. This is az egyes számú ajánlásunk, 16 ajánlás, hogy említettem, mindegyiket nem fogom elmondani. There are 16 of them, I'm not going to read out all of them. De az első, ahogy említettem, talán legfontosabb, hogy biztosítani kell a Kárpátalján élő őshonos kárpátaljai magyarok bevált európai modelleknek és a vonatkozó nemzetközi szabályoknak megfelelő alapvető közös, egyéni és közösségi jogait. Recommendation 1 reads as follows. The rights of Hungarian-speaking indigenous Hungarians in Sub-Carpathia must be guaranteed and respected in accordance with proven and good European models and relevant international laws. Ennek keretében az autonómia, területi autonómiát biztosítani kell a beregvidéki magyar terület számára. So including territorial autonomy from an area around Bereg, the Bereg district. Ukrajnának az Európa Tanács tanácsadó testülete, a Velencei Bizottság ajánlásait messze menően végre kell hajtani, mind az nyelvtörvény, mind az oktatási törvény tekintetében. Ukraine must implement the recommendations of the Venice Commission vis-à-vis the language law and the education law. És itt utalunk rá, hogy a tavaly decemberben elfogadott nemzeti kisebbségekről szóló törvény alkalmatlan arra, amire szánják. And we refer here to the fact that the education law of last December is inadequate to provide these rights. Mindkét mértékadó magyar szervezet Kárpátalján éles kritika alá vonta ezt a törvényt. Both relevant Hungarian associations active there criticized strongly this new act. Véleményüket meg sem hallgatva hozzák meg. Their opinion was not taken into account by the authorities. 4. pontban említjük, hogy a magyar állampolgárságát, tehát a kárpátaljai magyarok magyar állampolgárságát tiszteletben kell tartani, és a szankciókat meg kell szüntetni, és korlátozni, de meg kell szüntetni a határon át mozgásnak a korlátozását, ami napi szinten működik ez a korlátozás. Recommendation number 4 reads, Ukraine must accept and respect the citizenship of Hungarians of Ukrainian nationality in Sub-Carpathia, and the sanctions previously imposed in this regard must be terminated.
Még egy fontos pontot kiemelnék, az orosz fronton való katonai szolgálattól való bevonultatástól tartózkodjon Ukrajna, ne tegye részesévé ennek a háborúnak. And another important point about the engagement, forceful engagement of Hungarians in military activities on the Russian front. 11-es pontban még említjük a Munkácsi várból eltávolított magyar szimbolikus túlszobor visszaállítását. In recommendation 11, we mention again the removal of the Turul statue from the territory of the Munkács Castle. És annak a soviniszta szervezetnek, a Mirotvorec halállistájának a felszámolását, amely az úgymond ukrán ellenesnek nevezett személyeket nagy számban feltünteti, és ez egy fenyegetés. And the elimination, the banning of the Mirotvorec association, which produces death lists threatening the life of several individuals leading the Hungarian community there. Le kell állítani haladéktalanul a magyar közösségi intézmények elleni támadásokat, jelképek, zászlók megfosztását, vissza kell helyezni ezeket, és az eltávolított magyar vezetőket vissza kell helyezni a helyükre. Two more recommendations, 12 and 13, are about the arbitrary deprivation of Hungarian community institutions of Hungarian symbols, flags and inscription. This practice must be stopped immediately. And the recommendation 13 is about the removal of Hungarian leaders of the Hungarian community and educational institutions. They must be immediately, this practice must be immediately stopped, and the status of those dismissed must be reinstated. Az ENSZ Emberi Tanácsának a vizsgálatát kezdeményezzük a népirtás esetleges gyanúja tekintetében és közbelépését. And then we initiate a fact-finding mission for the UN's relative organ. We ask for this Human Rights Council. It is called the Human Rights Council. We ask for such a mission. És biztosítani kell az elüldözött kárpátaljaiak visszatérését saját hazájukba. And to provide for the return of Hungarians, Trans-Carpathian Hungarians forced out of the territory, to provide for their return to their homes. Ameddig ez nem történik meg, addig pedig fel kell függeszteni Ukrajna támogatását, legalábbis a NATO és EU csatlakozási folyamatát. And until this happens, the support of Ukraine's NATO and EU membership must be suspended. És az zárszavunkkal zárom and in a hosszúra sikerült tájékoztatót, de this is a rather lengthy introduction, if you wish. De remélem, hogy tudtunk azért sok újat mondani. I hope we could add something legeslegutolsó mondata a jelentésünknek, ami úgy gondoljuk, hogy a mottója is lehetne a jelentésünknek. The last sentence of this text, which could be the motto of the whole report. Nem csak az ukrán népet, de a szülőföldjén Kárpátalján élő magyar népet is megilleti az emberi jogok teljessége és az önrendelkezés érintettek által támogatott formája. So this sentence reads, considering that the adoption of the law protecting ethnic minorities by guarantee rules is one of the prerequisites for Ukraine to start negotiations on joining the EU, the law in its present form seems to be inadequate. Köszönöm a kitatásokat, türelmüket, de ha még ki tudnak tartani, akkor kérem, hogy hallgassák meg a PestiSrácok újságíróinak nyilatkozatát. Nem tudom, hogy kit tudunk kapcsolni, tudjuk-e Füsi Angélát kapcsolni, vagy te, Dávid, akkor te fogod tolmácsolni. Összefoglalni a helyzetet, igen, hogy hogyan végeztétek a munkát, és milyen hátrányok értek titeket. Many thanks for your patience. Now I will pass the floor to my partners from PestiSrácok. I wonder if we can hear
Angela Füsschi, it seems that David will sum up what she had to say. Tehát én magam személyesen is részt vettem a monitorozó óránkon. So I was personally involved in the monitoring mission hours. Viszont nem voltam azok között, akik átléphettek Kárpátaljára több okból is. Elsősorban azért, mert szintén Kárpátalján születtem, és 6 köteles korú vagyok. But I was not among those of our team who crossed the border. Firstly, because I come from Sub-Carpathia myself, and I am of conscription age. És azoknak a támadásoknak alapján, amit a kárpátaljai magyarság problémáit bemutató cikkeink után kaptunk, valószínűnek tartom, hogy jelenleg én lennék az egyetlen a csapatunkból, aki nincs kitiltva Ukrajnából, de nagy valószínűséggel azért, mert valami súlyosabb büntetés várna rám, hogyha hazamennék. And judging of what you have also heard, I would be probably the only member of that team that was not banned from entering Ukraine yet, but I would face sanctions because of the fact that I have just mentioned. Mindenemellett, amit mindenképpen ki kell emelnem, hogy a jelentés elkészülte után továbbra is foglalkoztunk a kárpátaljai magyarságot ért jogsértésekkel. After the publication or the making of this report, we continued to monitor the situation there. Sajnos azt kell mondanunk, hogy a helyzet nem javult, hanem csak romlott az elmúlt időszakban. Unfortunately, I must say that instead of improving, the situation has deteriorated since then. Elsősorban az erőszakos toborzások mértéke nőtt meg, másrészt pedig több magyar állami támogatással létrehozott intézményt kisajátítottak helyi politikusok, illetve magyar tanintézmények vezetőit bocsátották el mindenféle indoklás nélkül. This deterioration is traceable along two lines. Firstly, the increasing number of forced enrollments, and secondly, the fact that institutions, cultural and educational institutions that have been created and functioning with a Hungarian support have been simply taken over by local Ukrainian authorities, including educational institutions. Mindezek mellett kolléganőm továbbra is folytatta a munkáját és cikksorozatát, azonban eljutottunk arra a pontra, hogy az ukrán állami média szándékosan álhírekkel mosta össze a mi beszámolóinkat. Nevertheless, our colleagues there continued their work, writing article, reporting from there, and the Ukrainian official media have blemished their work, their results as part of the anti-Hungarian hysteria. Ami annak tükrében különösen veszélyes, hogy ezáltal nem csak az újságírói szabadságunkat veszítettük el ebben a kérdéskörben, nem csak mi lettünk megbélyegezve, de interjú alanyaink, kapcsolataink konkrétan veszélybe kerültek. As a result, not only us personally as journalists and the freedom of functioning of journalists is thwarted, but also the interviewees, the public with whom we are in contact and communication they are also facing sanctions. Ennek kapcsán ki kell emelnem azt, hogy ugyan ukrán állami médiáról beszéltem. May I single out the following? I'm talking about the Ukrainian state media. De jelenleg ez az egyetlen kizárólagos média Ukrajnában. Ugyanis bár, mint ahogyan az EU vezetése gyakran mintademokráciaként hivatkozik Ukrajnára, ennek ellenére Ukrajnában az állami sajtón kívül jelenleg minden más hírközlési forrás be van tiltva.
But this is the only kind of media in Ukraine. In spite of the fact that the EU sources are talking about the freedom of functioning of media, the freedom of this work in media, all the independent media outlets have been clamped down, closed down, so actually it's only the Ukrainian state media that are active there. Ezért is fontos az, hogy a jelentésünk eljusson a megfelelő fülekhez, és fel tudjuk hívni a figyelmet arra, hogy nem csupán a kisebbségek helyzete egyre nehezedik a szomszédos országban, de magának a sajtószabadságnak a kérdése is penge élen táncol. This is why we believe that this report has to reach as many people as possible and draw the attention to the fact that apart from other disadvantaged consequences of what's going on in Ukraine, the freedom of press itself is in danger in that country. Thank you. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet. Igen, az élő közvetítés ellenére ugye itt elég elhúzottunk, de közben ugye a sajtó számára kellett nyilatkozatokat adnunk. Excuse me, our live broadcast has taken more time than we expected, but I needed to talk to reporters present here. Arra kérek mindenkit, elsősorban magyar honfitársaimat, de a világon bárhol, akiknek fontos az emberi jogok érvényesítése és a tisztesség érvényesítése népek közötti viszonyban. May I call on all those, and firstly representatives of Hungarian media, but all those around the world for whom the freedom of the press and simply human decency is still important. Terjesszék ezt a filmet, minél több helyre jutassák el, tehát a Magyarok Prés alatt Kárpátalján című dokumentumfilmet, illetve a Nemzeti Jogvédő Szolgálat jelentését a kárpátaljai magyarok elleni jogsértésekről. Vigyék el az igazságot minél több helyre. Do share, do spread as broadly as you can the documentary itself and the report that I have presented to you, so that the truth about this situation reaches as far as possible. Mi is ezt fogjuk tenni minden szervezetnek, amiről ma szó volt, el fogjuk juttatni ezeket a filmet, ezt a jelentést, innét kezdve a felelősség rajtuk van, a politikán van, hogy ezt a folyamatot megállítsák, ami fenyegeti a kárpátaljai magyarokat. That is what we are doing and going to do. We will forward this report and the documentary to those institutions that were mentioned in it, but also to a wide range of potential users, so that all together we now see that the responsibility will be on their behalf now to put an end to this impossible situation. És a mottónkat szeretném még utoljára felolvasni önöknek, a jogvédő mottónkat, ennek ez a lényege, hogy nem engedhetünk soha a magyarok jogaiból, és egy magyart ért jogsértés az egész magyar közösség elleni támadás is. And may I read out in conclusion the motto that guides us in our activities, has been guiding us throughout the activities. It reads as follows: we cannot let the rights of Hungarians be violated. And the violation of the rights of a Hungarian person is an attack on the entire Hungarian community. Köszönöm a figyelmet, és köszönöm a tolmács úrnak a kitartó együttműködését, hogy ezt ilyen remek és magas színvonalon végigcsinálta a Dávidnak, és mindenkinek természetesen, aki közelműködött ennek a filmnek és jelentésnek, meg a mai alkalomnak a lebonyolításában, elkészítésében. Thank you for your patience. Thank you to the interpreter, to David, and all the others who took part in this live broadcast of ours.